itt ennek a faszfegyvereknek a gyújtása. Kicsit kiluggatta a lentkereket. Jó, mondjuk ez a legjobbakkal is előfordul, főleg ha így csinálják. A szegecselések különösen guszták. Néhány helyen belátni a csavar mellékon, vagy a szegecs mellé például ott. Most megpróbálom így egy ilyen laza félkezes mozdulattal, egy kalapáccsal kiütni ezt a agyat belőle, hát szerintem sikerülni fog. Tehát így valahogy. Na ez ennyire könnyen nem ment. Nézzük még egyszer. Jó, szerintem kell neki még egy. Na jó, még egy. De hát a mieinket, azokat nem lehet így kiütni. Ez már... Sokat nem tartott végül is. A széttrancsírozott végű szegecsnek az átmérője még átfér a furaton. Ez a fő probléma. Na így. Nem is nagyon lett baj a lentkeréknek. Na most, hogyha... Hát egy kicsit kipuposodott, de nem vészes. Most ezt megpróbáljuk a mieinknél, akkor össze-vissza gyűrődik a lentkerék, és az agy az nem enged belőle. Ja, hát... Így sikerült. Rövid is volt amúgy a szegecs. Meg hát nem ez a technológiája a dolognak. Szóval az így elég szar. Saroktörés sehol se. Jó próbálkozás.